az út, mindenfelől jön a víz. És nem tudom, hogy merre kell menni. Lassan fölérek. Ilyen a kilátás innen föntől. Csak lassan ismét felhőbe burkolózik az egész hegy. Reméljük, hogy hamarabb fölérek. Mindenütt víz van. Folyik órászájon egész úton. Közben a tüdőm majd kiköpöl, mert mindjárt rám sötétedik. Hát sajnos a hegy teteje ködbe burkolózott, sőt most már lassan az egész táj, úgyhogy föl kell adnom. Hiába megyek föl. Hamarabb kellett volna 1 órával jönni. Amikor szívott a természet. Mikor fönt voltam, akkor felhőbe burkolózott az egész. Most meg mindjárt kisüt a nap. Ez nem lehet igaz. Csak ne akarom. Hegy megmutatkozni nekem. Ott a napocska ismét felhőbe burkolózott. Körülbelül ugyanígy volt felhőbe, amikor fölértem. Megint ugyanitt vagyok. Megint úgy felhőbe van. De most már azért is kivárom. 8:45-ig várhatok. Akkor még van annyi időm, hogy lemenjek, még világos. Oda süt a nap. A pici napocska. Hát, de né. Mindjárt előfújik. De még a hegy az még mindig tartja magát. Előtte. Itt a napocska. Kisütött. A belem lóg. Hülye voltam, hogy visszafordultam. Nem lett volna szabad visszafordulni. Már fölöttem volna. Ott a szivárvány. Ott még szemerkél ezek szerint. És itt a nagy hegy. Ott egy gímszarvas. Közvetlen előttem ott. Ott legel, most megvakarja magát. És szép nyugodtan legel tovább. Most elfordult. És eltűnt. Lassan itt vagyok a Tutáló lábánál. Ez gyönyörű, ez itt. Hát ez még mindig nem adja magát. Még mindig csak fölfele van. Ilyen látványban nem mindennapos. Van az ember. Mindenfele tó. Mindenfele víz. Mindenfele szikla. A belem lóg. De még megyek fölfele. Csak bandukolok fölfele. Fölfele. Már ott látszik a másik csúcs is. De hogy innen milyen szép. Most már azt a vizet nem is látom. Honnan indultam? Oda kell felé a tetejébe. De lassan rám sötétedik. Úgyhogy nem tudom, hogy mikor adjam föl. Életem egyik legszebb látványa. Azt hiszem, hogy most látok. Látom, és sikerül feljutnom. Már most nagyon közel van, nem adom fel.
Ez olyan, mint adrenalin. Ennyi tavat, ennyi vizet én még az életben nem láttam. És a másik oldalt, ha minden igaz, ugyanez van. Használom ki erre. Ez az oldal, amelyik oldalról másztam. Itt a másik oldal. Ezért jöttem. Azt a büdös életbe. Ez nem igaz. Na itt most ki kell fújnom magam, mert már menni a hívjak. Gyerekek. Ez a körpanoráma. Ez hihetetlen. Éppen most ment le a nap. Tehát fél 9 van. Van egy fél órám, hogy leérjek. Még sötétedés előtt. Itt van előttem a helység. Ezt nézzétek meg. Ha-ha! Peti! Ha-ha! Följutottam. Na, túl sokat nem élvezhetek a földlétből. Jaj, lefele, mert rám sötétedik. Itt vannak a sziklák, ami jégkorszakból maradt. Na és jaj, le. Még erre csak elnézek. Úgyis itt is vagy lefele lépcső. Jó van. Nem megyek tovább. Be kell látni, hogy mindenre nincs ideje az embernek. Kár, hogy már nem látszik rendesen. Ilyen út vezet teljesen fölig. De ez hihetetlen, hogy kirakták ezt. Itt van a gímszarvas az utomba ismételten, itt legel az úton. Szia! Itt vagyok. Ez nem nagyon zavartatja magát. Ilyen közel még vad gímszarvashoz sose voltam. De szerintem nem sok mindenki volt, nem tudom mennyire látszik, de itt van 3 méterre. És nem ő visszanéz, letolja, legel tovább. Hát ez hozzá van szokva, turisták az úgy látszik. Hát ez nem semmi egy állat. Szia! Na megyek, nem hergelem tovább, nehogy itten még megtámadjon. Hát hihetetlen. Szétnyúlt a legrészig. Tojik a nagyvilágra. Na további jó étvágyat. Nekem még odáig le kell mennem.